Lazár Krstić ugyan lemondott, de a kormányfő tanácsadója marad a jövőben. A pénzügyi tárcát Dusan Vujovic vezeti majd ideiglenesen. Krstić azzal indokolta lemondását, hogy a miniszterelnök és a pénzügyminiszter ugyanazon a véleményen kell legyenek. Ő nem ért egyet a reformok végrehajtásának ütemezésével. Mi imamo različite pristupe oko dinamike kojom Srbija može i treba da stigne do svog cilja. Premijer ima meko srce. Zato ima toliku podršku naroda. I zato ja ne sumnjam da niko od njega ne razume bolje šta je moguće sprovesti i kako. Sa druge strane, ja sam smatrao da ove mere koje sam pomenuo, a to je samo deo, treba da budu sprovedene odmah i u punom obimu. Hozzátette, továbbra is a kormány rendelkezésére áll, amennyiben ez lehetséges lesz. Az ország jelenlegi helyzetében szinte kivitelezhetetlen volt a program, amit a miniszterelnök elé tárt, hangsúlyozta. Alekszandar Vučić a kormányülés után elmondta, Szerbia valóban elindult a gazdasági reformok útján. Szerbia konačno i suštinski krenula u ekonomske reforme. To više nije priča, a bila je prazna priča prethodnih, koliko je to bilo potrebno od 2001. do danas, 13 godina. 13 godina gotovo da ni jedan reformski, suštinski, ekonomski zakon nismo doneli. Mi smo danas na vladi, uprkos pritiscima i protestima ispred zgrade vlade, jednoglasno doneli odluku da usvojimo zakon o radu i da usvojimo zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju. A kormányülés ideje alatt a szakszervezetek képviselői azért tüntettek, mert úgy vélik, az elfogadott munkatörvény és a nyugdíj és rokkantbiztosításról szóló törvény tervezete semmibe veszi a munkavállalók érdekeit. Korábban Alekszandar Vulin foglalkoztatási miniszter azt mondta, számára meglepő, hogy a szakszervezetek kiléptek a munkaügyi törvénytervezetről tartott tárgyalásokból. A szerb munkaügyi miniszter kiemelte, az új törvény precízen felvázolja a munkaadó és a munkavállaló viszonyát, csökkenti az adminisztrációs teendőket, és pontosan meghatározza, milyen esetben lehet elveszíteni az állást.